Sziasztok, Józsi vagyok, az UrsusFix csatornát nézitek, és ma újra egy olyan kontroller került elém, ami még nem volt a csatornán. Megkeresett a tulajdonosa, elmondása szerint látott interneten rá lehetőséget, hogy TMR legyen beleépítve, és megkérdezte, hogy vállalnám-e. Én is utána néztem egy kicsit, elviekben a GuliKit-nek a kifejezetten PS5-ökhöz való megoldása az passzol bele, megbeszéltük a tulajjal, hogy akkor ezt bele fogjuk építeni. Amit tudni kell róla, hogy tele van az internet ezzel a kontrollerrel, hogy nagyon-nagyon hajlamos a driftelésre, nagyon sokan panaszkodnak rá. Nézzük meg, hogy meg tudjuk-e oldani. Fun fact egyébként, pont ugyanazon a héten megkeresett engem egy másik kedves néző, ő is ugyanilyen kontroller után érdeklődött, így hát most már biztosan, ha ezt sikerül megjavítani, akkor nem ez lesz az egyetlen ilyen a csatornán lehetőség szerint. Amit most fogunk csinálni, utána néztem, hogy ugye ezek a kontrollerek kalibrálhatóak szoftveresen, le fogjuk tölteni hozzá a szükséges alkalmazást, illetve szétszedem magát a kontrollert. Ha megnézitek, ez SUF kontrollerhez, vagy SCAF, vagy én sose tudom, hogy kell kiejteni teljesen, mindig már megírtátok a múltkor is. Híven ugye egy csomó minden állítható, variálható, mókolható rajta, hátsó gombok, mindenféle egyéb történet van, de itt nekünk ugye az analóg az a kérdéses dolog. Nagyon egyszerűen lepattintható az előlap, és elénk is tárulnak a csavarok, viszont most mindenek előtt szoftveresen megnézem, hogy mit látunk, hogy mi a helyzet ezzel a történettel. Hát kedves rödites felhasználóknak köszönhetően és egy csomó idő elteltével sikerült feltelepítenem hozzá a programot, ebbe lehet kalibrálni, lehet tesztelni. Kipróbáltam, egyébként tényleg működik a kalibrálás része, minden része. Ja, itt lehet egyedi beállításokat csinálni, stb. Mindegy, a lényeg, ami nekünk fontos, hogy van lehetőség kalibrálni, illetve van lehetőség utána letesztelni. Megnéztem a hardware teszterben, nem láttam, vagyis hát azóta már telepítettem és újraindítottam, szóval lehetséges, hogy azóta a hardware teszterben is megjelenik, mindjárt kiderül, csak nem egy csúcs laptop ez, igen. Igen, azóta megjelent ott is. Aha, szóval annyi történt, hogy feltelepítettem neki a programját, amit Redditen írtak is, ugye Corsairnek az oldaláról le lehet tölteni, és akkor így már látja a hardware teszter is. Na hát, mivel biztosan állíthatjuk, hogy van lehetőség kalibrálásra és tesztelésre, csak egy egyszerű szoftver kellett hozzá, ezért már bátran hozzá merek fogni. Azt tudni kell, hogy se egy bemutatót, semmit nagyon nem fogtok találni róla, ahol konkrétan elmagyarázzák az interneten, hogy hogyan is, meg mint is történik ennek az egésznek a szétszedése és összerakása, vagyis én nem találtam. Engem is nagyon érdekelt, ugye nem szégyen megnézni, hogyha más már csinálta és feltölt róla anyagot. Nekem is sokszor írtok, hogy hálásak vagytok, mert egy-egy dologot az én videóimból tudtatok meg, pont ma is volt egy ilyen. Köszönöm ezeket a visszajelzéseket, jól esik, igazából nem csak önös célból töltöm fel a videókat, hanem nektek, hogy azért ti is láthassatok belőle mozzanatokat, hogy mit is csinálok nap mint nap. És ha esetleg valami tud segíteni, akkor használjátok nyugodtan. Rá fogunk jönni, hogy jön szét. Biztosan. Aha. Jó. Ugye ilyenkor, hogyha van matrica, akkor érdemes végigdörgölni, nincs alatta véletlenül csavar. Amíg pedig úgy, mint ez, hogy így kiesett úgymond ez az alkatrész, ezt próbáljuk meg mindig abból az irányból visszahelyezni. Vagy abból az irányból lehelyezni, hogy tudjuk, hogy hogyan kell felszerelni is. Ja. Igazából azért nézem át ennyiszer, mert én is veletek együtt szedem szét életemben először ezt a kontrollert. És nem akarok semmit eltörni.
Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Aha. Nagyon jó. Innen kirepült egy gomb, ami, ha megnézitek, itt is jól látszik, hogy ebben a formában itt idevaló volt, az azt jelenti akkor nekünk, hogy ebben a formában ez a gomb, ez idevaló lesz. Ezt így vissza is rakjuk, jó? Van itt egy szalagkábel, ami a szétpattintás során ki is csúszott a helyéről, szerencsére nem történt vele semmi gond, baj, probléma. Ez ugye a hátsó switchnek a szalagátvezetője. Ja. Hát ezt ezek szerint ebben az irányban érdemesebb kiborítani, kibillenteni, de most szerencsére ugyebár ezen nincsen semmi sérülés. Egyébként egy egész jól megvastagított szalagkábelről van szó, szóval azért látszik, hogy itt prémium minőségről beszélünk. Következő, mielőtt bármit csinálunk, eltávolítjuk az akkumulátort, még véletlenül se történhessen semmi komolyabb probléma. Ha valakit esetleg érdekel, ilyen akkumulátor van benne, ha cserélni szeretnéd, most lehet, hogy ezt a két gombot én most ide félre rakom, mert úgyis ez csak a csavar rögzíti, akkor haladjunk tovább. Hát a rezgőmotorokat biztos, hogy ki kell szedni. Így ránézésre pont ugyanazt használja, mint az Xbox. Hazudnék, azt mondanom, hogy könnyű kihúzni. Jó. Ugye mindent kiszerelési sorrendben rakok le, hogy úgy is kerüljenek vissza. Bár most látom, hogy problémás lesz. Itt valószínűleg a furatokból mindenképpen szippantani kell majd, mert nagyon úgy néz ki, hogy egészen közel van. Ha megnézitek, ugye itt van ez az akkumulátor, és itt van az akkumulátornak maga, nem tudom, hogy ti mennyit fogtok látni, 2 darab csavar, ami oda rögzíti a vászhoz, viszont ha megnézitek, hogy benyúlnál oda esetleg, hogy majd te a csavart elcsavarod, akkor a hőmérséklet érzékelőnek a vezetékét fixen elcsípnéd, mert pontosan ott fut. Szóval most itt több opció is van, de én azt fogom választani, hogy finoman megpróbálom kibillenteni az akkumulátort, de előtte ezt lehet, hogy el kell vágni, így. Ugye ezt utólag majd vissza fogjuk ragasztani, csak óvatosan kell, mert az akkumulátor környékén dolgozunk. És itt ugye már gyanús nekünk, hogy van itt ez a 2 szálvezeték, hogy itt ez okozhat nekünk problémát. Inkább keresünk egy műanyag szerszámot. Hát fixen bele van ragasztva, hogy ezt máshogy nem tudják rögzíteni. Nem enged egyébként könnyen. Szóval oldalt, ha megnézitek, oldalt ez a fehér tömítős ragasztó van. Itt van ez a hőmérséklet érzékelő, amire nagyon oda kell figyelni, hogy ne sérüljön meg. Hogyha ez megsérül kiszerelés közben, akkor biztos, hogy nem fogod tudni utána akkumulátorról használni. Igazából ennél tovább nem is feltétlen lenne fontos bontani, mert hogyha megnézitek, akkor innen már elviekben ki lehet szippantani mindent. Ja. Úgy is lesz, mert ugye innen ki lehet húzni, így hát lehet, hogy én ezt most megpróbálom ebben a formában, ha nem sikerül, akkor így folytatjuk. És akkor most ezzel a kis szippantó szerszámmal megpróbálom eltávolítani. Ezt nem fogom végig videózni, mert elég hangos, de értitek, körbe megyek és megpróbálom kiszívni az összes ónt. Na, hát itt még nincs letisztítva a lap. Mindjárt megtisztítom egy kicsit a lapot, hogy lássunk valamit. Viszont, hogyha megnézitek, akkor egyszerű Alps márkájú analóg van benne, mint igazából bármelyik kontrollerben, teljesen mindegy Xboxba, Playstationbe, ugye minden gyártó ezt rakja bele. Ha megnézitek, igazából tökéletesen sikerült kiszedni. Most első körbe csak az egyiket fogom beleépíteni.
nehogy véletlen az legyen, hogy mégsem jó, vagy bármi probléma legyen, és aztán meg újra ki kelljen szednem, szóval inkább nem. Ahogy mondtam, erről még nincsenek tesztek, semmi. Most be fogom forrasztani ezt az oldalt, ideiglenesen visszarakom az akkumulátort, illetve visszacsatlakoztatom a szalagkábelt, hogy az USB-vel tudjam csatlakoztatni, és kipróbálom, hogy egyáltalán jön, megy, működik-e. Igazából ugyanazt csinálom, mint egy bármilyen másik kontrollernél, hogy két ponton meg fogom rögzíteni. Így. Aztán fogom és felolvasztom, és akkor benyomom teljesen a helyére, mivel ugye nem is látunk be, de ugye ennek mindenképpen síkba kell lennie, ezért ezt a technikát a legegyszerűbb használni. Jó. És most, hogy ez megvan, végig fogom forrasztani az egészet, aztán tesztelek. Jó, felismeri, működik. Igazából kalibrálásra arra szükség lesz természetesen, de elértük azt, hogy az egyik oldalon már bent van az új analóg, most következik a másik. Hát semmivel se tűnik könnyebbnek a kiszerelése, de hát ez van. Jó kint a párja is. Jó, letakarítottam a lapot, még egyszer átellenőriztem a forrasztásokat, hogy minden tökéletes legyen. Bent van ugyebár az két új. Bele fogom mellékelni majd a tulajdonosnak, a Gulikitnek a kupakját, azt rakja rá, melyiket akar, ugye ez teljesen kompatibilis a gyárival is, meg ezzel is, teljesen mindegy, hogy melyiket. Na most megpróbálom összerakni. Visszafele fogunk haladni. Első körben az akkumulátortartó tálcát fogom beépíteni. Ezt követően már belekerült az akkumulátor. Ez a ragasztó, ez teljesen első osztályú még ennek a kontrollernek, viszont itt az oldalán ezt el fogom távolítani. Ehhez újat fogunk rakni, ami viszont nincs itt fent nálam, azt le kell érte menjek, mindjárt hozok fel új ilyen ragasztót, de hát ennyire durván nem fogjuk beragasztani, mint ahogy be volt, ennek semmi értelme nincs az égért a világon. Mindjárt hozok fel ragasztót, és akkor is folytatom. Hát ez a művelet, ez nekem egy egész nagy kiszerelésben van ragasztó. Poliuterán ragasztónak hívják, ha jól emlékszem. Nem kell sok belőle. Visszapontozzuk pár ponton. Igazából teljesen felesleges ezt annyira durván beragasztani, de gyáriak akarunk maradni, vagyis legalább gyári közeliek, ezért alkalmazzuk a gyártó által is preferált megoldást. Jó, ez igazából ennyi. A felesleget mindjárt egy kicsit letörlöm. Alkohollal ezt is lehet oldani. Ha megnézitek, kicsit ezt a kis watt, mi az már fülpiszkálót egy kicsit bealkoholoztam, és ezzel el tudod igazgatni. Ha nincs rajta alkohol, akkor egyszerűen csak beleragad, szóval hiába csinálsz akkor bármit, és akkor így néz ki a végeredmény. Nem azt mondom, hogy gyári, de a célunk az, hogy megközelítsük a gyári megoldást. Jó. Természetesen abban a pillanatban, hogy majd az alkohol elpárolog, ez gyönyörűen meg fog kötni, na bele is nyúltam, gyönyörűen meg fog majd kötni, és nem lesz vele gond. Jó. Egyébként ezek a ragasztók, ezek már azonnal megfogják az alkatrészeket, szóval nem is tudom, hogy hány kilogrammos, mit tudom én, milyen tulajdonságai vannak, szóval a lényeg, hogy ezzel gondbaj probléma nem lesz a jövőben. Visszarakjuk a motorokat, viszont várjál csak, nem, így volt, bocsánat. Pedig direkt úgy helyeztem, hogy jó legyen, aztán mégse lett jó. Ugye ennek is nagyon fontos szerepe van, mert beleérne ebbe a gombrészbe. Jó? Fogom ide befordítom ebben a formában, és itt is, ez a gyártó ezt így nagyon jól kitalálta. Most jönnek ezek a kis fülek.
Már lehet először kitalálom, hogy ez hogy is volt. Aha, ezt is a csavar fogja ide. Igen. Jó, ez fordítva. RR, oké. Nagyon király. Ezen szerencsére semmi nagy extraság nincsen. Ezt is így már bent is a helyén. Ugye berakjuk még ezeket a S2 meg S1 gombokat. Természetesen nem tudták L4-nek mondjuk elnevezni, hogy valaminek, hogy könnyebb legyen a szerelni, de hát sem baj. Jó. És akkor most vagyunk abban a fázisban, hogy utolsó pillanat, csatlakoztatjuk az akkumulátort legeslegutoljára, nehogy szerelés közben bármi valósuljon el. Ugye itt is el tudnánk akadni, ezért ezt az akkumulátor vezetéket, ezt ide én behajtom ebben a formában, biztosan nem, de még így is útba lehet, akkor levisszük ide. Jó. Így már nem lesz útban tuti. Következő jön a hátlap. A hátlapnak a beszerelése az ugyebár, ahogy mondtam is, ennek a kifordítására ez a balról jobbra irány lesz majd a jó metódus, mert ide egy szalagkábelt kell csatlakoztatni, ez az USB és ez a hátsó módváltó gombnak az átvezetője, na mindegy, semmi baj. A hátsó módváltó gombnak ugyebár az átvezetője, ugye ez csak azt a célt szolgálja, hogy USB-ről vagy Wi-Fi-ről, vagy nem tudom, azt hiszem Wi-Fi-s ez a megoldás, ugye a dongle-je az Wi-Fi-t tud, szóval az a lényeg, hogy USB-ről vagy Wi-Fi-ről tudjuk használni magát a készüléket. Lehet, hogy egy csomó minden nem fogtok látni ebből a videóból, mert mivel én is most csinálom először is, nem olyan rutinnal dolgozok, mint mondjuk egy Xbox-nál vagy egy PlayStation kontrollernél, ezért hát szeretném én is látni, mit csinálunk. De nem akartalak titeket kihagyni ebből a kontrollerből, mert tényleg ez tényleg egy drága kontroller, nem lesz egy mindennapos dolog szerintem a csatornán, ezért gondoltam, hogy biztos kíváncsiak vagytok egy ilyenre is. Jó, és akkor eljutottunk arra a pontra, hogy vesszük a bátorságot. Még egyszer azért benézek, hogy nincs-e valami útban, nincs útban semmi. Vesszük a bátorságot és összeillesszük magát a történetet. Közben nyomon követjük, hogy nem ugranak ki ezek a gombok, mert megtehetik. De ez is kiugrott, nagyon jó. Még jó, hogy csak ennyi gomb van rajta, nem? Na most. Na. Minden gomba. Mondom, szerencsére csak 150 000 darab gomb van rajta. Most elkezdem összecsavarozgatni. Ezzel nem mutatlak titeket. Jó, és akkor helyén mind a 117 000 csavar, bent az analóg, és akkor már csak rá kell szerelnünk a gyári cuckombót, kupakot. Megy a helyére ez a mágneses valami. És igazából ennyi. Most leteszteljük, aztán, hogy látjátok, már világít is, leteszteljük, meg bekalibráljuk. Jó, itt van maga a kontroller, ugye csatlakoztatva van, és akkor most azt fogom megmutatni nektek, hogy hogyan lehet bekalibrálni ezt a kontrollert. Igazából egy kis trükkhöz kell folyamodni, ezt kikísérleteztem. Annyi a lényeg, hogy leveszed magát ezt a lapot, és vannak ezek a kis pöckök, ezt fogod és kipattintod, ide körömmel benyúlsz, és így kijön ez a kis, hát nem tudom minek nevezik ezt a korongot, ez a megvezetőt. Ezt követően rárakod, és csak így fog működni maga a kalibráció. Rámész a kalibráció menüre, elindítod, amiket kér, azokat megteszel. Most én ezt gyors átpörgetem, igen. Igen. Jó, és akkor most kezdődik. Hogyha nem vettük volna azt a gyűrűt, akkor már itt az elején elakadtunk volna bal oldalra. Mind a két joysticknál bal oldalra megakad a történet, de így szépen végigmegy a folyamat. Ezt követően nem is kell már leszednünk a
kontrollernek az előlapját, odaillesszük, bepattintjuk a helyére. Aztán bemegyünk a magába beállításokba, és ugye itt láthattok profilokat. Dinamikus, ez ilyen össze-vissza mutatja, van az, hogy lineáris, van az, hogy mit tudom én, na megyünk végig, agresszív, stb. És rá kell menni arra, hogy custom, és ha megnézitek, ahogy eltolom valamelyik irányba magát a kart, akkor megjelenik az a kis fehér rész, ugye az mutatja, hogy mi az, amit lefed érzékelés, és ezt az egy fület, ezt fel kell tolni maximumra, és kész is. Ugyanez érvényes itt is, ezt az egyet feltolod maximumra, és kész. Jó, és gyönyörűen finoman úgy mozog, ahogy az kell. Látjátok? Igazából ennyi maga a történet. Itt, ahogy állítgatod itt az átmenetet, hogy mennyire gyorsan érjen oda, ezt ebben a programban állítod, de itt látod a sebességet, és körülbelül ez lenne szerintem az optimális beállítás, hogy így felfele áll, ilyen sorrendben megy felfele az érzékenység. Én körülbelül ezt így lőném be. De hát ezt mindenki el tudja dönteni magának, hogy neki hogy jó, hogy tetszik, és vissza tudja ellenőrizni, de igazából szerintem ez az optimális beállítás. Ha megnézitek, elhúzom, és egyenletes tempóval megy minden irányba. Jó, hát ez lenne ennek a speckó kis kontrollernek az átépítése, megint a fényerőt nagyon sikerült belőnöm. Tehát ez lenne ennek a kontrollernek az átépítése. Igazából agyrém a kalibrációja, agyrém a kiforrasztása, agyrém a szétszerelése. Nem javaslom senkinek, hogy ebben kísérletezzen, de a jövőbe kereshettek ilyennel is, hogyha szeretnétek. Köszönöm a tulajnak a bizalmat, tényleg köszönöm a redditeseknek, hogy közzétettek egy-egy információmorzsát erről a témáról. Remélem, hogy tetszett nektek is ez az epizód. Ha valami kérdésetek van, tegyétek fel a komment szekcióban. Ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!